Hello mindenkinek, Erik vagyok, és most szeretném bemutatni a Team Fortress 2-t, amit nagyon sokan játsszák. Először is ez a főmenü. Itt lehet dolgokat venni, most nem szeretnék semmit venni, és itt lehet nézni a tárgyakat. A Scoutnál, a Soldier, a Pyro, a Demoman, a Heavy, Engineer, Medic, Sniper és a Spy. Ezeket majd bemutatom, de először is itt van a hátizsák. Nekem 268 tárgy van benne, de szerintem több is van. Ez itt az első oldal, elég sok mindenem van. Na, most menjünk is vissza. A Scoutnál mutatok valami. Itt lehet dolgokat beragdosni. Lehet ilyen repeszpuskát, meg ilyen több másféle dolgokat. Utána a pisztoly, ilyen tejet be lehet rakni, meg ital, meg ez a két ital. Ezt még nem tudom mire való, de ezt tudom. Ez arra való például, hogy hogyha például valaki ég, azt rádobod a tejet, és akkor az van, hogy eloltódik. És itt vannak a közelharci fegyver. Ezt ajánlom mindenkinek, mivel van benne, mivel jár hozzá egy labda. Ez egy ilyen halütő, cukorütő, no ezt ne próbáljátok ki. Én sokszor megszívtam ezzel, talán csak is azért, mivel ütöttem, és saját magamat megsebesítettem. Itt van egy ilyen bunkó, és ez az egyes szintű ütő. Szóval most menjünk vissza. Itt lehet sapkákat letenni, és itt vannak az egyebek. Itt van ilyen hát ezek nem tudom mik. Én üresen hagytam. Az action pedig csak egy egyszerű ilyenek. Nem tudom mik ezek. Minden. Menjünk is vissza. Klos. Itt lehet multiplayerbe játszani, most nincsen sok. Ha meg akarjuk nézni, hogy vannak hely, akkor nyomjuk meg a frissíti módot, vagy mind, és akkor kiadja ezeket. Erre soha nem tudunk rájönni, erre pedig rá tudunk jönni, hogyha van helyünk. Bár nálam soha nem sikerült. Itt lehet csinálni egy saját szervet, hát elég sok hely van, és itt van a game. Itt van, hogy Team Fortress 2, ezt ne állítsátok el. Itt van, hogy Max Player 60, Server Password, ezt ki lehet hagyni, pályánkénti idő, perc, győzelmi limit, pontszám, körlimit, köv. És itt beállíthatjátok. De én most szeretnék játszani. Megnyomom ezt. És kiválasztom a nekem illő pályát. Én szerintem ez a legjobb pálya. Én nagyon szeretem. És akkor itt beállíthatjátok, hogy hány játékos van. Javasolt a 24, de szerintem lehet több is. Itt vannak a fokozatok, normál, könnyű, normál, nehéz. Szerintem játszatok könnyű, mivel én sokat megszívom vele. Itt vannak a adatok, de senkit ne érdekeljen, inkább vessük be magunkat a játékba. Itt van, hogy mivel mennyi ideig játszottatok, hát én elég jó vagyok benne. Hát igen, most elég unalmas, miből tölt. Jaj, és itt van egy aprócska kis segítség. Pyroként várd lesben az ellenséget, hogy lángszórót hatássugarába kerüljön. Használd ki a sarkokat. Várjatok. Hát, befogyott. Na, ez az. Kezdődik a játék. Pár másodpercen belül remélhetőleg
És akkor itt vannak ilyen kis adatok. Én ennek nem értem értelmét. Van ilyen, és akkor most lehet véletlen, hogy vagy a blue, vagy a red csapatban vagy. Én most szeretnék támadó lenni, azaz kék. Na, itt láttok kasztokat. Támadó, védekező, támogató. Én most szerintem leszek. Na, vagyis nem leszek, hanem most bemutatom, hogy mik a karakterek. Első, Scout. Ez egy srác, ami a leggyorsabb, és duplát tud ugrani. És itt a baseball ütő, amihez van labda. Itt vannak a társaim, ezeket majd később mutatom be. Na, az a lényeg, hogy ez nagyon gyenge, nekem ez a leggyengébb kasztom, és az a lényeg, hogy látjátok ott fent a számolót. Na, az a lényeg, hogy 3 percig tartsuk meg azt a kis kört, most gyorsan bemutatom, mi vagy az ellenségnél van egyelőre ez. Ezt meg kell védenünk 3 percig, de az ellenség is jön. Hát, ennyi volt a Scout. Ja, még valami. A Scoutnak, várjatok, most megvárom, hogy újraéledjek. Na, van ez a puskája, ami nagyon jó szerintem. És van egy ilyen bigyuszka, amivel kiszedhet szörtényeket. Van ez a kis pisztoly, nagyon jó. Én sokszor használtam öléshez. És akkor itt van a baseballütő, vagy baseballozó. És eltűnt a labda. Na, mindegy, akkor most váltsunk. Itt van a Soldier. Ennek van egy rakétavetője, egy shotgunja, meg egy lapátja, csak én átállítottam most csákányra. Meg nem is ilyen ez. Na, tudni lehet, hogy ennek 200 az élete, és nagyon jó. És van egy úgymondva rocket jump bigyuszkája, hogy a rakétával magasabbra mehet. Ilyenkor igaz, hogy sérül. Most szépen elvitt a medikittemet. Ez nem csak arra jó, hogy felrepül, na itt van, hanem még gyorsításra is való. Látjátok? Dur neked, dur! Ups. Shotgun, ez az, puu! Na, ellenség jól megtartja ezt. Azt hiszem veszíteni fogunk. De semmi baj. Ez az, elpusztult. Meghaltam. Na, igen, megmutatja, hogy ki jön meg, és lehet ezeket a többieket nézni. Lehet így a Space-szel, és úgy szintén a Space-szel lehet így figurában látni, és a bal és jobb egérgombbal lehet váltani. Bocsi, hogy így akadozok, de ez az első videó. Na, itt a Pyro, ez egy lángszórós. Van egy ilyen lángszórója, és ott van még ez a kis pisztoly. Na, ez nem egy egyszerű pisztoly. Ez egy rakétapisztoly. Úgy van, nem csalt a fületek, egy rakétapisztoly. Meglom az ellenfelet és felgyullad. És itt van a legjobb közeltámadó fegyó. Az égő fejsze, az arra való, hogyha megütsz egy ellenfelet, akkor felgyullad. Na most váltok kis kasztot, most átmegyünk a védekezőbe. Az első emberünk a Demoman. Én azt kifejezetten utálom használni, úgy van, utálom. Ez egy olyan kaszt, aminek nincsen semmi más fegyver, csak a közeltámadó fegyvere, meg a bomba, meg a rakétavetője. Jó. Itt van a tapadós gránátvető, azt ki lehet lőni, egyszerűen 8-at, és fel lehet robbantani. Dur! Jaj, meghaltam. És ahol van a kérdőjel, meg a vesző, na ott lehet karaktert váltani. Hát, most a The Moment
hagynám, miből nem szeretem ezt használni. És most jön a legjobb, a heavy. Ez arra való, hát pontosabban sok mindenre való. Na, itt vagyunk, ez egy miniganos. Van egy minigánja, egy shotgunja, és van a sima ökle, én most betettem neki egy jó kis vasöklőt. Na, szóval, ez az a legjobb. Csak azért elég könnyen eltalálható. Na, itt is van egy tásk. És nem lehet újra tölteni a minigányát, hanem kell hozzákeresni tölteni. Jaj! És tudni lehet, hogy a legfőbb ellensége a Pyro. Szóval most megyek egy pici életért meg töltényért. És megyünk darálni.